Üdvözöllek! Ebben a videóban a világ legnagyobb és legerősebb szárazföldi emlősét fogom bemutatni. Amennyiben szeretnél megtudni érdekességeket és információkat az afrikai elefántról, nézd végig! A videóban látható animációk a Planet Zoo számítógépes játék segítségével készültek. Az afrikai elefánt az emlősök osztályának ormányosok rendjébe, ezen belül az elefántfélék családjába tartozó faj. Tudományos neve Loxodonta africana, és ez a faj a Loxodonta nem típusfaja. A nem két élő fajt foglal magába, ez a kettő az afrikai elefánt és az erdei elefánt. Mindkét faj Afrikában él. Az afrikai elefánt a szavannák lakója, az erdei elefánt pedig Afrika középső részeinek nyugaton fekvő trópusi erdeiben él. Az afrikai elefántot a Természetvédelmi Világszövetség a veszélyeztetett kategóriába sorolja, az erdei elefántot a súlyosan veszélyeztetett kategóriába. A genetikai vizsgálatok azt mutatták, hogy egyes afrikai elefántok az erdei elefántoknak a mitokondriumát hordozzák, ez pedig a két faj közti hibridizációra utal. Vagyis arra, hogy lehetséges a szaporodás a két faj között. Szintén a DNS tesztek az erdei elefántot közelebbi rokonságba hozzák az egykori eurázsiai erdei őselefánttal, a Paleoloxodon antiquusszal. Ugyanakkor a talált fosszíliák alapján azonosítottak 4 másik elefántfajt, amelyet ugyancsak a Loxodonta nembe sorolnak. Ezek viszont a megállapítások szerint a miocén, a pliocén, valamint a pleisztocén korokból származnak. Ez nagyjából az ezelőtti 23 millió és 12 000 évvel ezelőtti korszakot öleli át. Tehát bőven volt idejük kipusztulni. Azon kívül még létezett egy észak-afrikai elefántfaj is, amelyet nem tudnak pontosan meghatározni, hogy külön faj volt, vagy az afrikai elefánt alfaja, de ez kipusztult a római korban. Jelenlegi hivatalos neve a Loxodonta africana paraoensis, és ez volt a karthágóiak híres elefántja, amelyet a római birodalom elleni pun háborúk során használtak. 37 ilyen elefánt erősítette a híres kartágói hadvezér Hannibal 100 000 fős seregét, amellyel Krisztus előtt 218-ban Hispániából a Pireneusokon és az Alpokon keresztül Itáliába vonult. És akkor kezdjük a tudományos múltjával. Ugyanis a tudomány számára elsőnek 1797-ben írta le Johann Friedrich Blumenbach, német orvos, fiziológus, naturalista és antropológus, aki az Elaphas africanus tudományos nevet ajánlotta. 1825-ben Frédéric Cuvier, francia zoológus és paleontológus a Loxodonti nevet ajánlotta általánosan az afrikai elefántok megnevezésére, míg egy ismeretlen szerző 1827-ben ezt latinosan Loxodonta néven írta le. Így a zoológiai nevezéktan nemzetközi kódexe 1999-ben ez utóbbit fogadta el hivatalosnak. 1900-ban Paul Macchi, német zoológus, az Elephas, avagy Loxodonta cyclotis nevet ajánlotta, miután 3 Kamerunból származó egyedet vizsgált meg, amelynek a koponyája eltért az addig begyűjtött elefánt koponyáktól. De ezeket később alfajnak sorolták át, majd genetikai kutatások után bizonyították, hogy ez az imént már említett másik afrikai elefántfaj az erdei elefánt. Vagyis tudományos nevén a Loxodonta cyclotis. 1907-ben Richard Lydekker angol zoológus, geológus és természetíró a fülek méretének és alakjának változatosságából kiindulva 6 különböző alfaj megnevezését kezdeményezte, de manapság az afrikai elefántnak nincs alfaja. Egy újabb afrikai elefántfajra is vannak ajánlások. Ez a nyugat-afrikai elefánt lenne, a Loxodonta pumilio, amely ugyancsak erdőkben él és kisebb mérete miatt törpe elefántnak is nevezik. De múzeumi egyedeken végzett mitokondriális vizsgálatok szerint ezek csak alulfejlett erdei elefántok.
Egyetlen élő egyedről sem tudnak, csak az említett múzeumi egyedekről, így vannak, akik alapból csak legendának tartják a létezésüket. A Loxodonta név az ógörög loxos, magyarul ferde vagy keresztbe, és az odus, vagyis fog szavakból származik, utalva az őrlőfogak rombusz alakú zománcára, amely jelentősen eltér az ázsiai elefánt őrlőfogainak párhuzamosan futó lekerekített zománcrészek formájáról. Az afrikai elefánt valamikor a Szaharától délre minden szavannán elterjedt volt. Manapság viszont nagyjából korlátozódik az afrikai nemzeti parkokra és védett területekre. Ettől függetlenül alkalmazkodni tud Afrika különböző éghajlatú területeihez is. Az egyetlen feltétel az, hogy az élőhelyek közelében mindenképp elegendő vízmennyiségnek kell lennie. Az afrikai elefánt nem véletlenül kapta a legnagyobb szárazföldi állat címét, ugyanis a farka hegyétől az ormányáig körülbelül 8 méter hosszú. A bikák marmagassága általában 3 és 3,3 méter között van. A kisebb tehenek viszont 2,4 és 2,6 méter közötti marmagassággal rendelkeznek. A marmagasságot az állatok lapocka fölötti kidomborodó részén mérik. Egy-egy ilyen aprócskának nem nevezhető bika átlagosan 6 tonnát nyom a mérlegen, míg a tehenek csak átlagosan 3 tonnásak. A legnagyobb 1974-ben lemért rekordot tartó bika testsúlya 10,4 tonna volt, 3,96 méteres marmagassággal. Talpai párnázottak, így hatalmas tömege ellenére is viszonylag halk a járása. Legjellegzetesebb testrésze az ormánya. A felső ajak és az orr összenövésének az eredménye, és 40 000 izomcsomóból áll, és a végén alul-felül egy-egy fogóujj van. Leggyakrabban légzésre, szaglásra és ivásra használja, de zuhanyzáshoz is tudja használni, vagyis fürdés közben azzal juttat vizet a hátára. És a táplálkozásban is szerepe van, ugyanis azzal szakítja le a növényeket. Fülei jóval nagyobbak, mint az ázsiai elefánt fülei, amit annak köszönhet, hogy az afrikai szavannákon melegebb van, mint az indiai dzsungelekben. Így a fülek nagyobb hőleadást biztosítanak, és legyezheti is magát velük. Az agyarai tulajdonképpen a módosult felső metszőfogai, amelyek nem tartalmaznak fogzománcot, csak dentint, és ezek az agyarak élete végéig növekednek. A fogzománc a fog legkeményebb, legfelsőbb rétege, a dentin pedig az alatta levő, valamivel puhább réteg. Ezek az agyarak akár 2 méteresre is megnőhetnek, de a legnagyobb lemért agyar 3,49 méter volt. Agyarai táplálék kiásására vagy mozgatására és harcra használja, és önként sosem ajándékozza az orvvadászoknak. A világ legnagyobb szárazföldi állata nagyon szociális társadalomban él. A családok között hatalmas az összhang és az egymással törődés. Ez a törődés viszont csak a tehenek és a borjak között aktuális, ugyanis a bikákat elűzik akkor, amikor ivaréretté válnak. Emiatt a bikák vagy magányosak, vagy más bikákhoz csatlakoznak. Gondolom emiatt van az, hogy a magányos bikák eléggé kiszámíthatatlanok és vadak. Nem csoda, hisz nagy traumát okozhat nekik a családból való kitagadásuk. Egy másik érdekesség, hogy olyan tehenet fogadnak el a csorda vezetőjének, amelyet lehetőleg rokoni szál fűz a csorda minden tagjához. Néha viszont visszafogadnak bikákat is a csordákba rövid időkre, és pedig olyankor, amikor valamelyik tehén éppen üzekedik, vagyis megtermékenyíthető állapotban van. Az elefántok képesek hatalmas távolságokat megtenni egyetlen nap alatt, viszont soha nem távolodnak el víz közelből. Erre nem csak az ivás miatt van szükségük, hanem a tisztálkodás és a testhűtés miatt is. Vagyis higiéniai okokból is, és nekünk furcsának tűnhet, de fürdés után az ormányuk segítségével porral szórják a testüket. Tehát lemossák az útporát és újjal kenik be magukat. Úgy tartják, azért teszik ezt, hogy védjék a bőrüket a rovaroktól.
Képzelheted, mekkora rovarok lehetnek ott, ha az elefántok vastag bőrét védeni kell egy sárréteggel. Ha egy elefánt elpusztul, akkor a többiek először kétségbe esetten megpróbálják felébreszteni. Amikor látják, hogy nem sikerül, akkor próbálják füvekkel és egyéb növényekkel etetni. Amikor látják, hogy ez sem segít, akkor betemetik ágakkal és levelekkel, majd virrasztanak mellette és gyászolják. Haláluknak egészen érdekes oka van. Egyszerűen kihull az utolsó foguk is, és nem tudják megrágni a táplálékot. Emiatt éhen halnak. Amennyiben nagyon fás szavannára vándorolnak, ahol nehezen veszik észre egymást a magas növényzet között, ami bizony előfordulhat az esős évszakban, akkor mély, morgó hangokkal kommunikálnak egymással, így tudatva a hollétüket a társaikkal. Erről régebben azt hitték a tudósok, hogy gyomorkorgás. De azóta rájöttek, hogy az orr, garat és az ormány mélyéről ered, és a frekvenciáját tekintve infrahang, amelyet a társaik több kilométeres távolságból is meghallanak. Amennyiben két elefánt között nézeteltérés adódik, igyekeznek békésen lerendezni az ügyet. Valószínűleg azt mondják egymásnak, hogy na gyere, adj egy pacsit. Ha egy elefánt ideges, nagy port kavar, és ormánya feltekerésével jelzi idegi állapotát. Ugyanakkor felemeli a hangját az infrahang frekvenciái fölé, vagyis hangosan trombitál. Ilyenkor, amennyiben ezt az idegi állapotot egy másik elefánt váltotta ki, és a másik elefánt rangban alá helyezkedik el, akkor az kitér az ideges elefánt elől. Az afrikai elefántok kizárólag növényevők. Ennek következtében redős felületű őrlőfogakkal rendelkeznek. Mint említettem, az afrikai elefánt esetében ezek a redők rombusz alakúak. Erről kapták a loxodonta tudományos nevüket is. A táplálékukat az épp tartózkodási helyükön elérhető finomságok teszik ki. Lehet az fű, lomb, gyümölcs, de akár kisebb ágak is. Röviden, fűvel, fával táplálkoznak. A növényeket az ormányukkal tépik le, kötegekbe fogják, majd úgy helyezik szájüregükbe. Főként éjszaka táplálkoznak, illetve a kora reggeli órákban, de menetelés közben sem vetik meg az elérhető finom falatokat. És hát ormányuk messze él. Az elefántok naponta több mint 2 mázsa táplálékot is elfogyasztanak, fejenként, vagyis kb. 225 kg-os a diétás étrendjük. Inni sem csak egy pohárkával isznak, mivel tudják, mennyire fontos a megfelelő folyadékbevitel. Egy korty olyan 4-10 liter vizet jelent, amit az ormányukkal szívnak fel és fecskendeznek a szájukba. Ez egyetlen nekifutásra akár 130 liter víz is lehet, és napi 300 literes adagot is jelenthet az afrikai hőségben. Na akkor végezzünk egy gyors számolást. Ha egy 6 tonnás állat 300 liter vizet iszik egy nap, akkor az nagyjából 1 liter vizet jelent 20 kilónként az afrikai hőségben. Aki gondolja, hogy az ajánlott emberi vízfogyasztás is arányosan kellene ezt megközelítse. Persze szerintem figyelembe véve az afrikai éghajlaton történő egésznapi vándorlást. Egy elefántnak összesen 6 foga van, amelyből 2 az agyara, vagyis mindkét oldalon egy-egy alsó és felső őrlőfog található. Ezek viszont méreteiben megfelelnek annak, amit elvárhatunk egy ekkora állattól, vagyis egy fog nagyjából 30 cm hosszú és kb. 5 kg. Idővel ezek a fogak elhasználódnak, és az első részük darabokban letörik. Ilyenkor pedig hátulról új fogak bújnak ki és tolják előre a régit, amíg az teljesen kiesik. Egy elefánt 10-13 évesen dobja el a tejfogait, és azután még 6-szor cserélődnek a fogai élete során, egészen addig, amíg fogak nélkül marad. Ritka esetekben megtörténhet még egy 7. fogcsere is. Amennyiben fog nélkül marad, az a már említett kimenetellel végződik, vagyis nem lesz, amivel megrágja a táplálékát és elpusztul. Legalábbis fogak nélkül nem tud magához venni étvágyához és szükségleteihez mérten elegendő táplálékot. Ez nagyjából 60-70 éves korában történik meg, vagyis elég szép életkort érhet meg az emlősök között.
Mint említettem, amikor egy tehén üzekedik, vagyis szaporodásra hajlamos, akkor befogadnak bikákat is a csordába. Persze a dolog nem megy udvarlás és kedveskedés nélkül. Ehhez pedig hozzátartozik, hogy a párzani kívánó tehén és a kiszemelt bika ormányával egymáshoz dörgölődzik és simogatják egymást. Na persze ez csak az elején. A várható vemhességi idő majdnem 2 év, vagyis nagyjából 22 hónap. Ezután a tehén egyetlen borjónak a végére. Amikor a tehén elleni készül, a csorda többi tagja azonnal körbeállja, és falat alkotnak a tehén körül, hogy megvédjék az anyát és a borjút a ragadozóktól. Miután az anya tisztára nyalja az újszülöttet, a többiek segítenek neki lábra állni. Ezután kevés ragadozója van egy elefántnak, de vannak olyan oroszlánfalkák, amelyek az elefántokra specializálódtak. A borjú magassága kb. 85 cm és súlya már születésekor eléri a 100 kg-ot. Legalább 2 évig szopik, az ivarérésig az anya mellett marad, akkor is, ha időközben újabb borjú születik. Mivel az elefántok átlagosan 4 évente ellenek, így az anya mellett több korosztály is téblábolni szokott. Az anya gondját viseli az utódoknak egészen 8-10 éves korukig, viszont ivarérettség után a tehenek a csordában maradnak, míg a bikák kénytelenek elvándorolni. Az afrikai elefántok nemtől függetlenül kb. 14-15 évesen válnak ivaréretté. Az orvadászat miatt az afrikai elefánt mára a kihalás fenyegette élőlények közé sorolható. Vadászatát törvény tiltja, de ennek ellenére, főleg az agyarai miatt és a vadőrök erőfeszítéseinek ellenére is sokat vadásszák. De a szegény embereknek nem készül elefántcsontból ékszer, kellék és dísz. Például Kenyában az elmúlt néhány évben 150 000-ről az elefántállomány mintegy 30 000-re csökkent. És ez csak egyetlen ország statisztikája. A Természetvédelmi Világszövetség az afrikai elefántot a veszélyeztetett, míg az erdei elefántot a súlyosan veszélyeztetett kategóriába sorolja. 1989 óta tiltott az elefánagyar és az abból készült tárgyak nemzetközi kereskedelme, melyet a Washingtoni Egyezmény, vagyis a CITES szabályoz. 2016-ban a jelentések az afrikai elefánt populációkat, ebbe beleértve a szavannai és az erdei elefántokat is teljes Afrika területén nagyjából 415 000-re becsülték. Az azóta eltelt időszakban csak a szavannai afrikai elefántok száma kb. 30%-kal csökkent, míg 2006 óta ez a szám több mint 110 000 egyedet jelent. Ugyanakkor 2006 óta az elterjedési területük az egykori területei kb. 10%-ára csökkent, vagyis 20 év alatt eltűnt a területük 90%-a. Azaz maga a terület nem tűnt el, csak az elefántok lettek kiszorítva róla. Az utolsó becslések 2020-ban történtek. Belinkeltem a leírásba a Természetvédelmi Világszövetség vörös listájának a weboldalát. Érdekes, hogy az elefántok látása viszonylag gyenge, viszont a szaglásuk kitűnő, ami nem meglepő egy olyan állat esetében, amelynek ormánya van. Mindene hatalmas, például a belei 30-40 méter hosszúak. A legnagyobb elefántagyar, amelyről emberek beszámoltak, 3,1 méter hosszú volt és kb. 105 kg-ot nyomott. Amennyiben kevés az elérhető víz, ami megtörténhet a száraz évszakban, akkor az elefántok a homokos talajokban túrva vizet keresnek. Lábaikat, ormányukat és agyaraikat használva addig keresnek és túrnak, amíg vizet találnak. Vagyis legtöbb esetben sikerrel járnak és utat törnek a talajvíznek. Kevés állat képes hasonlóra, például a csodálatos méhészborz azon kevesek egyike, amely képes erre. Egy afrikai elefánt képes kitartóan 8-9 km/h iramban haladni, anélkül, hogy kifáradna. Így egy vándorló elefántcsorda akár 80 km-t is megtehet naponta. A maximális sebessége ismeretlen, vagy legalábbis nincs egy pontosan meghatározott és mért érték, de egyes mérések 40 km/h mutatnak. Vannak, akik ezt futásnak nevezik, viszont mivel soha nem történik meg, hogy egy elefánt
Mind a 4 lába egyszerre hagyja el a földet, ezért egyesek szerint az elefántok nem futnak, csak gyorsan sétálnak. Azt hiszem, erre lehetne mondani, hogy nem az elefánt fut, hanem a föld gyorsul fel alatta. Bocs, egy ilyen hatalmas és tiszteletre méltó állat már-már eléri Chuck Norris árnyékát. Mondom, az árnyékát. Ugyanezen ok miatt természetesen ugrani sem tudnak, mert az azt feltételezné, hogy lenne olyan pillanat, amikor mind a 4 láb eltávolodna a földtől. Az elefántok képesek sírni, nevetni, játszani, és nagyon jó a memóriájuk. Ha a csorda egyik tagja hosszabb ideig távol van, visszatértekkor a többiek üdvözlik. Afrikában az elefánt bölcsességgel és igazságossággal felruházott vezetőt személyesít meg, aki elfogulatlanul rendezi az afrikai mesékben szereplő lények közötti vitákat, valamint a hatalmat és a nemességet is szimbolizálja. Az asanti nyugat-afrikai népcsoport hagyományaiban az elefántok újjászületett bölcs törzsfőnökök. Köszönöm, hogy megnézted, legyen szép napod!